anyai szeretet kritikátlan, önzetlen és önfeláldozó. Az anyai szeretet mindent megbocsát. A hisztizést, a könnyeket, a közömbösséget, a hálátlanságot vagy a kegyetlenséget is. Az anyai szeretet egy fekete lyuk, ami elnyeli a bírálatot, felment minden vádalól, megbocsátja az Isten káromlást, a lopást, a hazugságot, és még a leggonoszabb cselekedetet is. Olyasmivé változtatja, ami nem is az ő hibája. Csokor meg édesanyukának százszor szoríts kezét, jól bárhová vezet cégbe, szeretnek téged, talán máshol mégis anyukát szeret. Anyák napján téged virággal köszöntelek, én csak annyit mondok, anyukám szeretlek. Anyukám szeretlek, virággal köszöntelek, mint a gyönge gyökér a jó anyaföldet. Gondoztál nap, mint nap, évről évre, tanítottad arra szóra szinte. És ma anyák napján, mint maga a földet, életadó anyám, virággal köszöntelek. Demecseri László édesanyámnak napra forgó fényre fordul, én te hozzád szólhatok, édesanyám, hozok néked messzégről csillagot, ám ha őket el nem érem, a szemedet keresem, belenézek is megértem, mi nagy kincs vagy én nekem. Fénylőbb szebb a csillagoknál, minden égi ragyogásnál, az, amit én tőled kaptam, a szépséges nagy titok, hogy a gyermeked vagyok. B. Radó Lilika szentő anyák napjára. Réges-régen készülődünk erre a nagy napra, hiszen ma van az esztendő legeslegszebb napja. Hajnal óta anyut lessük, ébre, de már híve, neki van a világon a legeslegjobb szíve. Bizony nincs a naptároknak mosolygósabb napjuk, szobáját ma virágokkal telisztele rakjuk. Amit érzünk, amit szólnánk, vidám dalba öntjük, édesanyát énekszóval szívből felköszönjük. Orgona ága, barackfa virága, öltözzetek új ruhába, anyák napja hajnalára, illatosan zúgja az erdő, susogja a szellő, üzenik az ágak, lombok, léttel mindig nagyon boldog, édesanyám. Egy kis verses rólt nekem a szereplő szívedként, megtanultam is el is mondom édesanyám ünnepén. Reggeli már mozzal gőztem, este azzal vízem, az én édes jó anyámot áll meg, s tart meg Isten. Mentovics Éva az én anyukám, szemed tükre, mint a gyémánt, úgy tündököl, úgy ragyog, elmondtad már milliószor, legszebb kincsed én vagyok. Mesét mondasz lefekvéskor, simogatsz, ha felkelek, s hogyha néha úgy visítok, hogy az ég is megremeg, kifürkészed mi a gondom, megtörlöd a szememet, hiszen tudod, mindenre volt az anyai szeretet. Elnézett hazéklelével, bocáztam az edényről, s éjjel mucsalázos voltam, forgattál, meséltél, ápolgattál, pártolgattál, így telt sorra napra nap, most már tudom, hogy az anyák éjszaka sem alszanak. Te vagy az én mindenvalóm, hogyha hívlak nem késel, tudod, hogy szeretnek, nem mondhatom elégszer. Károly, amint nagyok kisfiú dala, anya kezét fogni jó, szárad és meleg, kerül árok és gödör, ha vele megyek. Anya kezét fogni jó, hogyha kutya jön, anya kicsit mosolyog, a kutya köszön. Anya kezét fogni jó, hogyha hull a hó, egy szavából elkerül minden hógolyó. Kék kötény az öböl, én meg a hajó, hajózik a kézzel, alszik a hajó. Nevet az ég tiszta kéken, május napján fenn az égen,
Csillog, ragyog, mint a láng, aranyfényét önti ránk. Öntse, öntse, öntse is csak, megérdemli ez a szép nap. Ki nem tudná, hát most hallja, édesanyák napja van ma. Kis virágok, keljetek hát gyorsan, gyorsan, sok a dolgunk tömérdek, a jó kívánság, amit majd mi szerte hordunk. Én indulok rejkorában, de hogy adom ménelek, kinéne ott legelsőnek, ha nem a kék szarkalát. Akihez én elmegyek, ma elmondom majd szépen mosolyogva, keljen mindig, mint a nap az éjjel. Felköszöntőt mondok én is, ahová betérek, hadd örüljön édesanyja, ha álmából ébred. Én ugyan csak kint virítok országutak mentén, de azért az anyukámnak, hiszen senki nem kívánt szebbet, jobbat, mint én. Húzavirág, margaréta, nézzetek csak mind ide, valaki még itt szúnyókát, persze, hát az estike. Elmicsoda későnk elő, most se vagy még ébre, azt várod meg, míg a hold jár oda fenn az égen. Fogjunk össze mindannyian, így jutunk csak sorra, mi leszünk az édesanyák ünnepnapi csokra. Köszöntsük fel valamennyit, hajoljunk meg mélyen, így kiáltsunk, ünnep van ma, minden drága édesanya, éljen, éljen, éljen! Köszönöm Istenem az édesanyámat, amíg ő mind engem nem ér semmi bánat, körülvesz virrasztó áldó szeretettel, értem éjjel-nappal dolgozni nem restel, áldott teste lelke, csak érettem fáradt, köszönöm Istenem az édesanyámat. Köszönöm a lelkét, mely bő reggel este, imádságszát hozzá, gyermekért edve. Köszönöm a szívét, mely csak értem dobban, itt a földön senki sem szeretett jobban. Köszönöm a szemét, mely bő jóságárat, Istenem, köszönöm az édesanyámat. Te tudod, Istenem, milyen sok az árva, aki oltalmadat, vigaszodat várja. Leborulva kérlek, gondod legyen rájuk, hiszen szegényeknek nincs édesanyjuk. Vigasztald meg őket áldó kegyelmeddel, nagy-nagy bánatukat takard el, temesd el. Áld meg, édesanyám, járását, kelését, áld meg könyvhullását, áld meg szenvedését, áld meg imádságát, melyben el nem fárad, áld meg két kezeddel az édesanyámat. Hadd meg, jó Isten, leghúzóbb imámat, köszönöm, köszönöm az édesanyámat. Köszönöm, hogy olyan sokat kötöttél, hordoltál, te az egész családunknak édesanyja voltál. Anyák napján reggel, mikor naptál kell, nagyanyukám elé állok sok-sok szeretettel. Virágot kerestem, pirosat, fehért, bokrétába kötöm, s odaadom néked. Nem is kívánok én érettel egyebet, csak hogy az én nagymamámat az Isten tartsa meg.
Fecskés Eva a nagymamánál jó, csak ott jó igazán. A nagymamának sok keze van, de ez igazán. Egyik kezével fűz, másikkal mosogat, harmadik a fejemen, egy üvölbodogat. Nagymamánál jó, mert ott van nagyapa, aki a mezőről csücsökszavú estét hoz haza. Május vasárnap, illatos reggel, drága jó anyukám, virágos ünnepe. Azt kívánom, mindig legyél boldog, vidám, alkod róla mosolyt ünnepre rám. Ez a kis ajándék, beszéljen, eljöttem, melyet kis kezemmel magam készítettem. Odafutok hozzád, szorosan ölellek, anya, ugye tudod, mennyire szeretlek.